A Windweiser 2 hajóműszer ideális felszerelése hajónknak, legyen az túra vagy versenyvitorlás. A készülék számos hajózási információval segíti a kormányos és a mancsaftok munkáját. A műszerbe integrált alapszenzorok és a hozzá csatlakoztatható kiegészítő modulok biztosítják a külvilág információit. A sebességmérés műholdas, vagyis GPS alapú, hajónk irányának méréséről pedig egy háromdimenziós digitális kompassz gondoskodik. A beépített Bluetooth-nak köszönhetően az adatokat tabletes vagy mobiltelefonos alkalmazásra továbbíthatjuk. A központi egység egy 140x140 mm-es vízhatlan, UV-álló házban foglal helyet. Az adatok megjelenítéséről egy 80x100 mm-es monokróm LCD kijelző gondoskodik. A készülék alkalmas numerikus és vektoriális adatok megjelenítésére is. A numerikus adatok mérete akár 50 mm magasságú is lehet. A készülék beállításait a 4 darab funkciógomb segítségével végezhetjük el. A gombok fölött található piktogramok segítenek eligazodni a főmenüben és az almenükben is. Számos funkciót hangjelzés kísér, az éjszakai informálódást pedig szabályozható erőségű LED-es háttérvilágítás biztosítja. A műszerhez csatlakoztatható szélmérőfej biztosítja a szél irányának és sebességének mérését, melynek pontossága 1 fok, illetve 1/10 csomó. A szélmérő egy 4-es vezetéken, az úgynevezett CAN-buszon kommunikál a központi egységgel. A látszólagos széladatokból, illetve a hajó sebességéből a műszer képes kiszámolni a valós szélirányt és a valós szélsebességet, vagy akár a térnyerést, az úgynevezett VMG-t is. A műszer kiegészítő modulja a mélységmérő a hozzátartozó ultrahangos szonárral. Az egység nagyfrekvenciás jelek segítségével képes megmérni a hajónk alatt található víz mélységét 10 cm-es pontossággal. A mért értéket hajónk kíjéhez vagy a vízvonalhoz is kalibrálhatjuk. Az egység kétféle jeladóval kapható. Szendvics szerkezetű és fahajókhoz a hagyományos, fúrással beszerelhető jeladót alkalmazhatjuk. Minden más hajótesthez a beragasztható modellünket ajánljuk.